győzelmekben élek, nem is ünnepektől ébred. Nincs is ott, hogyha távolra nézel, találj rá itt közel. Nézd, őt mosolyol rám, szólj kedvesen hozzám, így csenyébe szállj velem. Szállj több szerelmet rám, új szelíden hozzám, van boldogság, elhiszem. Én elhiszem. Neked szabad az út, veled múlott a sors. Ahogy akarod, úgy táncolsz. Neked arany a kút, neked ezüst a polc, neked a törpe zsolc. Úgy gurul a pénz, nem érem utol, mindig csak keresem újból. Nézd a fene belé, mint hozzád szaladt, elbújt a bőröd alatt. Indulni kell megint, és az álom búcsút int, de őrizd tovább a csodát életen át. Indulni kell megint, újra menetrend szerint, még egy forint, a világ nem lóghat a láb. Lehet, hogy ez egy vicc, de akkor hol a poén? Aki nevet, az nem pont én. Megint szoros a szív, megint feszül a húr. Talán alszik az út, hogy szökik a pénz, csak tátom a szám. Megint zálog az órám, nézd meg, csal a pénz, mástől elát. Nekem csak kellett magát. Indulni kell megint, és az álom búcsút int, de őrizd tovább a csodát egy életen át. Indulni kell megint, újra menetrend szerint, még egy forint, a világ nem lóghat a láb. Who's going to be the best at teaching me Italian? Vai, vai. Vai, allora. Paolo. Hi guys, ready? I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow.
Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Sei la mia donna, la forza delle onde del mare. Cogli i miei sogni, i miei segreti, molto di più. Spero che un giorno l'amore che ci ha accompagnato diventi casa, la mia famiglia diventi noi. E siamo sempre bambini, ma nulla è impossibile. Stavolta non ti lascerò. Mi baci piano ed io torno ad esistere, e nel tuo sguardo ti ho guardata ridere e sussurrando ho detto: tu stasera vedi sei perfetta per me. Ballo con te stretti forte e poi a piedi nudi noi, dentro la nostra musica. ho creduto sempre in noi, perché sei un angelo e io ti ho aspettato quanto ti ho aspettato, Perché tu stasera sei perfetta per me. Olyan ő, hogy megáll, a szívem kalapál, mégis olyan ember. Hogyha kell, odébb áll, ő az úton merre jár, abban nincsen rendszer. Kimerít makacs és szemérmetlen is, én vele nem beszélek. Hogyha kellek Igen, Melyik része tetszik? mindegyik A is, vége? mikor elkapcsolod. Drága kislányom, örömmel válogattam teljességigénye nélkül azt a sok fényképet össze, ami kellett a videóhoz. És átéltem újra azokat a pillanatokat, amiket a fényképek megörökítettek. De tulajdonképpen engem kellene most köszönteni, ugye? Boldog születésnapot kívánok! Szia Dórika! Hát nagyon sokat változtál, mióta először láttalak. Hát az nagyon régen volt, de olyan, mintha most lett volna, nagyon pici baba voltál még akkor. Boldog születésnapot kívánok! Boldog születésnapot! Szia, drága Dórikánk! Családunk első, legszebb, legokosabb kisgyermeke te voltál,
és nagyon-nagyon boldog születésnapot kívánunk az egész Nyakas Tátrai Hán család nevében. Boldog szülinapot! Szia Dóra! Sok boldog születésnapot kívánunk! Szia! Puszi! Sok boldogságot! Szia! Szia! Tata is! Happy birthday! kedves Dóra! Wish you all the best! Jó! Bis bald! Ciao! Fogad szeretettel tőlünk virtuálisan ezt a csokorvirágot, amit a Misi meg a Judit küld neked Dániából. Puszi! Szia! Szia! Boldog szülinapot! Boldog születésnapot! Also, Dóra cica, minden jót szülinapod alkalmából. Sajnos, de ezt nagyon improvizálni kellett, mert ő, hogy hívnak? Ismered, ilyen kedves, igen. Megy bomba, bonozik, és gyors, ezt meg kellett csinálni, mert tegnap este még ittunk, jobban mondom, meg voltunk hívva, de nem akarok itt magyarázkodni. Minden, hogy mondják magyarul? Nagyon boldog születésnapot kívánunk! Alles, ja minden. Mindig németül akarom mondani. Nem, vagy mondd el nyugodtan. Puszi, vigyázz magadra, Puszi. még ebből egy olyan 100 évig, 100 évig. 100 évig. Utána úgyse lesz már szex. Szia Dóra! Azokat az embereket, akik nem hasonlítanak senki másra, különlegesnek hívjuk. Ez neked a szupererő. Boldog szülinapot! Szia Dóra, boldog születésnapot! Nagyon-nagyon boldog születésnapot kívánok, Dóra. Sok puszi! Szia Dóra, nagyon boldog szülinapot kívánok. Boldog születésnapot! Boldog születésnapot, Dóra! Szia Dóri! Nagyon boldog születésnapot szeretnék kívánni neked. Ezen kerek szám alkalmából kívánom, hogy maradj mindig ilyen, amilyen vagy, és ne aggódj, ez csak egy szám, nem kell vele foglalkozni, és ünnepeld meg nagyon jól. Én pedig személy szerint nagyon köszönöm neked, hogy a főnökön voltál, nagyon sokat tanultam tőled, amit később is tudtam kamatoztatni, úgyhogy még egyszer boldog születésnapot. Puszi! Nagyon boldog születésnapot! Szia Dóri! Szia Dóri! Eme videóval szeretnénk neked nagyon-nagyon boldog születésnapot kívánni. Tőlem is! Que felicitért, mert je verjaardag! Boldog születésnapot Boldog kívánunk! szülinapot! Puszi! Szia! És kedves Dóra, engedd meg, hogy még egyszer boldog születésnapot kívánjuk minden puszta szerrel. Bum! Kedves Dóra, boldog születésnapot kívánunk! Réka! És Laci. Puszi! Szia! Isten éltessen sokáig szülinapod alkalmából. Mindig az jut rólad eszembe, hogy amikor 15 éve oda kerültem a GV-re, akkor mi milyen jókat elrögtünk, és igazából már nem tudom, hogy mind, csak azokra emlékszem, hogy volt a könnyem. Úgyhogy sok ilyen vidám pillanatot kívánok neked még, és még egyszer nagyon boldog. Nagyon boldog születésnapot szeretnék neked kívánni. Szia Dóra! Boldog születésnapot! Szia Dóri, boldog szülinapot! Kedves Dóra, az én Istenem éltessen sokáig innen a készültségből, születésnapod alkalmából. Szia anyu, boldog születésnapot kívánok neked, élj 1000 évig, és legyen 6000 évig szerencséd. Boldog születésnapot! Szia Dóri, nagyon boldog születésnapot kívánunk neked. Puszi, szia! Nagyon boldog születésnapot, Dóri. Dóri, születésnapod alkalmával nagyon sok boldogságot kívánok. Boldog szülinapot a világnak ebből a sarkából is! Boldog szülinapot! Egyszerűen így majdnem a végén, elég hajrába,
óriásira és nagyon boldog születésnapot kívánok neked. Szeretlek!